harmonika dallamok, orosz és odmur harmonika zene. Valéry Gogolev.
északra, északi út Murtiába, és ott pedig a kadril táncok, négyes táncok és improvizatív szóló táncokat fogunk most táncolni. Изгорки лелектан! Помешкан!
Miklós és Nastya játszanak és énekelnek régi udmurt dallamokat. Ez a dallam, ez egy udmurt legényes lesz, abból a fajtából, ahol 3-4 hangból gazdálkodik egy muzsikus, vagy a füleknek egy kicsit unalmas lehet, de ott egész lakodalmakat végig lehet 3 hangú muzsikálni. Ebben 4 hang lesz. A következő egy baskíriai vendégfogadó ének lesz, ott nagyon él még az éneklés hagyománya, ha jön egy vendég, akkor tehát a helyzethez megfelelően kiéneklik őt, meg szeretettel fogadják a rokonságot, mindenkit. A harmadik nóta, ha lesz, az még nekem is meglepetés, hogy meglátom.
És az utolsó számunk a Tatárstán völgyi udmurtok táncai. Rózsa, nézd meg a néni, Thank you.
Nagyon-nagyon kedves közönség, ez itt nálunk, ez itt nekünk az utolsó fellépés Erdélyben, és ezért a nagy szimbóluma annak, hogy nekünk van rokon, hogy mondjam? Rokon kapcsolatunk. Azért is nagy szimbólum, hogy itt a Bigfalvá faluban szuper barátaik élnek, Nastya meg Miklós. Minden jót kívánok, sok szerencsét! És azt is, hogy legyen erős, legyen jó a magyar-udmurt kapcsolat, magyar-udmurt barátság. Nagyon minden jót kíván nektek az Ekton Korka Néptánc Stúdió, azaz Vasiljev Mihail, Tikhonova Kati, Demeter Miklós, Petrova Anastasia, Demeter Gyöngyi, Demeter Kati, Leontjeva Lili, az emeritus kulturális munkás Udmurt a köztársaságban Gogolev Valeri, Timoskín Sándor, Tikhonov, Vajkova Leni, Edinka Leni, Tudja Jordi, Köszönjük a Ekton Korkának a mozgalmas előadást, amit nekünk itt bemutattak. Kívánunk nekik továbbra is sok-sok sikert. Erdély Magyar Népdaltárból de gyönyörű, mindenkinek, köszönjük hogy szépen! hallgassátok, szokjátok egy kicsit. Meg szeretném köszönni Félresi családnak, nagyon szépen köszönjük a segítséget, és köszönöm szépen önöknek is, hogy ilyen sok szép számban gyűltek össze, itt, hogy megismerjék az én népemet. Köszönöm szépen! Remélem, hogy nem az utolsó alkalom lesz, hogy Isten jöjjenek még máskor is. Mi meg ne felejtsük el, hogy van ez az asztal, ahol